Korkép címmel nyílt fotókiállítás a budafoki Magdolna udvarban a Budapest Fotófesztivál program részeként. Miután engem bíztak meg ennek a kiállításnak a rendezésével, azt kértem a tagoktól, hogy a utolsó képeiket adják ide, tehát minél többet. Most itt az elképzelés az az volt, hogy akartam egy kicsit egy ilyen formabontó lenni, és azt szerettem volna, hogy tapétázni. Na de hát, tehát a tapétázást úgy értem, hogy mindenki annyi képet hoz, amennyit csak bír, és akkor lehetett volna egy ilyen teljesen rendhagyó, ugyanis a fotó az egy olyan, nem is stílus, olyan műfaj, ami megengedi azt, hogy lehessen ilyen össze-vissza a dolgokat. Tehát nem kell ez a merev. Lehet, persze, nagyon elegáns kiállítás lesz belőle, mint ami lett is végül is, csak már nem jött össze annyi anyag. Az Artér Egyesület művészei absztrakt alkotásokkal készültek, különböző témákban és technikákkal. Ezt a sorozatot már elég rég kezdtem el, és folyamatában van, tehát nem fejeztem be. Anima City a címe, tehát a városban élő állatok hogyan tudnak alkalmazkodni az urbanizált térben. Ezek a képek, ezek a fekvő képek ebben a sorozatban. A másik pedig a Territórium csoportos kiállításra készült, a Kvartér fotóművészeti csoportnak az egyik kiállítására. Ott pedig állattetemeket fényképeztem. Gyakorlatilag ez egy hát ilyen ember nélküli képek, de hát mégis az ember így nagyon benne van, hogy az ember hogy él a környezetével együtt, mennyire tud harmóniába kerülni a környezetével, vagy éppen nem, hát itt épp az ellenkezőjéről szól, amit nap mint nap látni, hogy egyre jobban szűkül az állatoknak az élettere. Utakkal, kerítésekkel körbe vannak véve, és hát szűkül a territórium, az azt jelenti, hogy az állatok száma is egyre kevesebb, és hát erre próbáltam vizuálisan reflektálni. Az összetört házak, illetve összerombolódott régi nyaralókról csináltam egy anyagot, többször ennyi képet, csak ide ennyit hoztam el. Van egy ilyen hobbim, hogy ami összetörik, ami sebezhető, ami ilyen rombolódott, azt lefényképezem, lehetőleg fekete-fehérbe publikálom, illetve állítom ki. Mennyire nehéz egy ilyen témakört, ami például az elmúlás, feldolgozni fotós szemmel? Hát az a helyzet, hogy régóta foglalkozok vele, tehát fiatalkorom óta csinálom ezt a műfajt, lehetőleg tényleg fekete-fehérben. Gondolom, hogy a sajátomra is gondolok, a mulandó életre gondolok, a törékeny emberi létre, a törékeny természetre. Úgyhogy próbálom azt a szemszögöt keresni, ahol ezt meg tudom fogni és képé tudom formálni. Szerint a látogatók, a közönség hogyan fog majd reagálni ezekre a képekre, mik lesznek a visszajelzések? Én úgy vagyok vele, hogy a művészet az, hogy nem magyarázni kell, mert nem lehet, mert semmi értelme. Ha oda megyek egy kép elé, ránézek, és hogyha kapok tőle valamit, rosszat, jó, teljesen mindegy, akkor már elérte a célját.